megoldásokat. Most sikerült kicsit pihentetek. Mindenki figyel, ugye? Úgyhogy akkor szeretnénk folytatni a mai napot. Most a szaküzletinek a szakrészét fogjuk boncolgatni. Tehát az eddigi előadások az üzletről szóltak, és most lesz a mai napnak a szakmai része, ahol egy olyan termékről lesz szó, amit már eddig is nagyon sokszor említettük, és nagyon-nagyon várjátok. Lehet, hogy ezt direkt csináltuk, hogy minél később jelenik meg a termék, hogy minél nagyobb legyen az érdeklődés. És nyilván ezt a terméket másnak nem is adhattuk volna, mint annak a kedves munkatársunknak, aki nagyon-nagyon sokat tud a termékekről, nagyon nagy tudása van, nem is tudom. Talán már én mióta a cégnél vagyok, őt ismerem. Tehát az azt jelenti, hogy 20 éve, talán. Úgyhogy én mindig is felnéztem rá, felnéztem a tudására, arra, hogy megjelenik, és ő van, és kitölti a teret, és egyszerűen nem lehet nem figyelni rá. Úgyhogy fogadjátok szeretettel azt a személyt, akit én is nagyon tisztelek és szeretek. Marci, gyere, légy szíves! Muszáj, hogy hátulról ide jönnöm, mert az elején mindig annyira izgulok, hogy megérek a saját lábomon megállni, de aztán amikor már beszélek a témában, akkor már könnyebb. Nagyon szépen köszönjük ezt a lehetőséget, hogy most itt állhatok, meg a bevezető szavakat. Hadd kezdjem azzal, hogy amit Ági mondott, hogy az ember öltözzön. Tehát, hogy öltözzön fel, és hogy a reményt adja, meg a jót, meg a közvetlenséget. Azon gondolkodtam, hogy mire fogom ma jól érezni magam, aztán rájöttem, hogy a változásról fogunk beszélni. Hát a lepke az az, amelyik állandóan változtatja a helyét, úgyhogy így gondoltam, ráadásul a lila az az adás színe, tehát szeretnék információt átadni. Aztán rájöttem, hogy amit már írtam, ilyen kis jegyzetet, az is lila, tehát olyan érdekes. A másik, amiről mielőtt a témába belekezdeném, hogy ugye teli volt van. Boszorkányok vagyok minden hölgyek, illetve volt 0 óra 1, vagy 0 órakor. És ez a változásról szól, ugye egyrészt elengedni a régit, illetve nyitva fogadni az újat, hiszen erről fogunk beszélni. És van még egy érdekes dolog, hogy 8-án az oroszlány jegyébe lépett, akarom mondani, és ezért a lobbanékonyság, csak vissza kell fogni az embernek magát, úgyhogy igyekezni fogok a tényekre szorítkozni. Egyébként a teli volt az angyali és a gyógyító energiák, amikor együtt vannak, és ez egy különleges teli volt, és ami az érdekessége, hogy tegnap vidékről érkeztem haza, és pont azt láttam, hogy a hegyek mögül jön fel a teli volt. Valami nagyon érdekes volt, napfelkeltét már láttam, teli volt, felkeltét így még nem. Tehát ha segíti a munkánkat, meg segíti az életünket, akkor az egy nagyon jó dolog. Hát ami ma a témám, az a Feminovis, ami egy új készítmény, de odaírtam, hogy egy továbbfejlesztett készítmény is. Ajánlom mindenkinek a figyelmébe, és remélem, hogy tudok egy-két érdekes dolgot mondani. Ugyanakkor elolvastam ezt a kis füzetet, amit most a kezünkbe kaptunk, és csak beleolvastam. És semmi másról nem szól, mint a Feminovisról, úgyhogy tulajdonképpen amit én mondok, azt csak tegyétek hozzá ahhoz, ami ott van, mert minden benne van. Jó? De az ismétlés a tudása. Hát ki volt az előtt? Az előtt volt a Juventus. Valaki ismeri, akik újak, azok nem biztos, hogy ismerik. Nagyon-nagyon szerettük ezt a készítményt is. Volt benne a vitamin, mint E-vitamin, volt benne a cink, és volt benne a szója izoflavonoid. Ugye az izoflavonoid, a szója izoflavonoidnak az a tulajdonsága, hogy tulajdonképpen becsapjuk a szervezetet, olyan, hogy amikor kezd leállni az ösztrogén termelése a szervezetnek, akkor úgy működik, mintha, tehát segíti azt, hogy ismételten teljes erejében tudjon működni a női szervezet.
És hát ugye azért is ajánlottuk, mert amikor a változó korban, és leginkább erre ajánlottuk, lecsökken az ösztrogén szint, akkor a kálcium szintje is lecsökken, és így a csontritkulás veszélye is megnő. Általában 40 év fölötti nőknek ajánlottuk. Miért? Mert azt mondtuk, hogy tulajdonképpen a változókornak van egy nagyon csúnya lehetőség benne, ez pedig a mellráknak a kialakulása, és hogy azt is meg tudjuk előzni, ezért így ajánlottuk. A változókori tüneteknek pedig még fogok már még sokat erről beszélni, de nagyon kellemetlen tünetek is tudnak lenni, ami persze nem mindenkinél jelenik meg, de azoknak a csökkentésére ajánlottuk tulajdonképpen a juvenál. Én nagyon-nagyon szerettem, én nagyon-nagyon sokat fogyasztottam, és innentől fogva, mivel hogy láttam a pozitív hatását, ezért nagyon-nagyon tudtam ajánlani másoknak, és már nagyon-nagyon várjuk és vártuk a következő készítményt, amit úgy hívnak, hogy Feminovis. Ez a feminin nő a biovízből egy ilyen tehát egy összetett szó lett. Ugyanúgy a szaküzleti napok. Kinek ajánljuk? Hát a hölgyek részére, mert a hölgyek eszik, de kiknek? A hölgyeknek, uraknak, lányoknak, fiúknak. Ugyanis, ugye, ahogy Ági beszélt arról, ugye, hogy felhívjuk a figyelmet arra, hogy mit tud az a készítmény, és mi nem a termék adja elő magát, hanem mi adjuk el magunkat, és rajtunk keresztül vásárolják meg, de mindenkinek van felesége, barátnője, gyereke, lánya, unokája, akiknek lehet olyan problémája, amire ezt a készítményt lehet ajánlani, és innentől fogva mindenki részére igazából ajánljuk. Hogy milyen életkorban leginkább? Hát elsősorban a változókorban, ugye ugyanúgy, mint ahogy a juvenát is ajánlottuk, a különböző tüneteknek a csökkentésére, de úgy írtam oda, hogy az aktív életkorban, hiszen beszélni fogunk arról, hogy nem csak a változókori hölgyeknek, hanem az aktív korban lévő, tehát akik menzesze van, azoknak a hölgyeknek is, hiszen létezik olyan, hogy PMS szindróma, azaz premenstruációs szindróma, és ezeknek a tüneteinek a csökkentésére kiváló ez a készítmény. Tehát azt kell, hogy mondjam, hogy 18 évtől tulajdonképpen mindenki számára ajánlható. És hát a szervezetben állandó változás van, és ezek bizony kellemetlen tünetekkel is járhatnak. És a változásra egy néhány szót. Tehát, hogy a változás, az állandó az életben az örökös változás, és hát megszületik egy gyermek, és az felnő, és aztán lesz belőle a lányakkor, ugye tínédzser, és elindul egy hormonális változás, aztán jön az aktív kor, amiről majd beszélni fogok, hogy PMS szindróma, és jön a változókor, amikor elmarad a menzesz, és hogy az milyen problémákkal jár. Nagyon sokan félünk a változástól. Holott a változás, én azt gondolom, egy nagyon-nagyon jó dolog, mert minden változás kinyit egy új kaput. A fiataloknál is kinyit egy új kaput, mert a lányok elkezdenek fiúzni, mondjuk így. A változókornál is, mert már lehet, hogy nem kell védekezni más módon, mint változókori tünetekkel, és tulajdonképpen minden kornak megvan a szépsége. És most egy picit itt hadd térjek ki, kicsit így, tehát úgyis a füzetben minden információ benne van, tehát egy kicsit hozzátenném magamat, hogy az ember úgy van, hogy azt mondja, hogy micsoda nyugdíjas. Hát én tudom, hogy közöttetek senki nincs, én az vagyok, egy néhány éve, de hogy az ember úgy kétségbe, és azt mondja, úristen, egy nyugdíjas mami vagyok. Hát egy nagy frász. Leesik a nagy hó, síkos az útjén, kell közlekedni, a fiataloknak mind be kell menni dolgozni reggel 8 órára, én meg mondhattam azt, hogy hát én már nyugdíjas vagyok, nem is biztos, hogy nekem ki kell mennem, átszerveztem a programjaimat, és rögtön védekeztem a csontritkulás és a törés ellen, mert otthon tudtam maradni, és mindent le lehetett bonyolítani. Tehát az emberek meg kell látni a jót, és a gondolkodáson eszméletlen sok múlik, mert minden a fejben van. Na, ennyit a változásról, és jön a Feminovis. Hát még egyszer azt, hogy kinek ajánljuk ugye a hölgyeknek, és hogy milyen problémákról részben már beszéltem, a változókori problémákra, a libido fenntartása nagyon fontos ahhoz, hogy kiegyensúlyozott tartós párkapcsolatunk legyen, a TMS szindróma, mindenről fogok még beszélni, tehát a premenstruációs szindróma, a csontritkulás megelőzése nagyon fontos, erre is kitérek még, és hogy milyen összetevői vannak. Van egyszer a görög széna, van a szójaiszoklavon, van az édesgyökér, vannak vitaminok úgy, mint E-vitamin és B6 vitamin, és van a cink. Mi a célja? Elsősorban a megelőzés. Én mindig elmondom, és ezzel azt hiszem egyetértünk mindannyian, hogy a legfontosabb, a legolcsóbb és a legjobb megoldás a megelőzés.
És ha már valamit teszünk, akkor sokkal kisebb probléma következhet, illetve ha bejön, akkor pedig egy természetes megoldást érdemes alkalmazni, csak természetesnek. És most el szeretném itt mondani, hogy volt nekünk Budapesten egy találkozónk, hogy fogalmazom, egy csoporttalálkozó, baráti találkozó az Árpád és az Ági vezetésével, és nem voltunk nagyon sokan, de voltunk. És ott is a témám az volt, hogy először beszéljünk ezzel, hiszen muszáj megismerni az új készítményt, és muszáj, hogy az ember beszéljen róla, mert már inkább rögzült. És én nagyon kevés, nem nagyon kevés, tehát nagyon kevésszer, több. Vannak olyan találkozók, amik nyomot hagynak bennünk. És ez a találkozó az ilyen volt. És azt is elmondom, hogy miért. Elkezdtünk beszélgetni, ez volt az én témám, de az előadó mindenki volt, aki ott volt, mert mindenki hozzátett a saját tapasztalatát. Kati ott volt, mint háziasszony, hogy próbált ezt kordában tartani, de nem biztos, hogy annyira sikerült. Ott volt Attila, ott volt Ernő, ott voltak Ágiék, ott volt Edith, tehát tulajdonképpen egy nagyon kellemes beszélgetés kialakult őszintén a változókorról. És ott voltak az Eszterék is, ugye az Eszter meg a Janó, és mindenki őszintén beszélt arról, amit talán az én gyerekkoromban nem beszéltünk erről. Megérte az ember, láttam az édesanyámmal, de erről nem beszéltünk. És mivel, hogy nem csak a nőket, hanem a férfiakat is érinti a változókor, és ha mi nők vagyunk, akkor vannak mellettünk férfiak, tehát érintettek vagyunk erről az oldalról is. Nagyon-nagyon kellemes, baráti, családi beszélgetés jött ki. És én olyan boldog voltam tőle, de ezt komolyan mondom, hogy olyan jó lenne, ha minden beszélgetés, minden találkozó itt zajlott. Mik az összetevői? Ugye onnan indultunk, hogy görög szó. Körülbelül 5000 éves múltra tekint vissza ez a hatolnyag, vagy ez a terület van, sok mentőszaladár. Tehát ez az anyag, ez a gyógynövény, és a hatóanyag az tulajdonképpen a görög szén a magjában van. Onnan vonják ki, segíti a női nemi működést. Egy néhány dolognál később majd utalni fogok, hogy milyen problémánál miért is például a görög szén. Fitoösztrogén hatású, tehát ugyanazt a hatást fejti ki, mint a juvenál annó, és becsapja tulajdonképpen a szervezetet, tehát egy természetes ösztrogén szint emelő vagy gyógynövényről van szó. Mik a mellékhatásai? Az, hogy mellékhatás, az egy érdekes szó, mert tulajdonképpen ugyanaz a hatása is, csak mi úgy hívjuk, hogy nem a fő hatás, tehát a mellék. A menstruációs döntsök enyhítése, ez a PMS szindrómánál nagyon jelentős lesz. Fokozza a tejelválasztás szoptatós anyáknál. Tehát mindenkinek a joga eldönteni azt, hogyha mondjuk ő szoptatós kismama, hogy kívánja ezt a készítményt használni. De ott van a lehetőség, hogy próbálja meg, mert lehet, hogy ez a készítmény lesz a hatásos. És fokozza a libidót, erről már beszéltem, hogy én azt gondolom, nagyon fontos, főleg ebben a változó korban. A másik összetevő a szója izoflavon. Ugye ezzel már találkoztunk, mert a juvenál készítményünkben is benne volt. Szójababból kivont anyag, aminek nagyon komoly és régi irodalma is van. A görög szénával erősítik egymás hatását, nem véletlenül lett a kettő így összeválogatva, én úgy is mondanám, hogy katalizátor egyik a másiknak. Nagyon fontos szempont az, hogy erős tumorgátló hatása van. Ugye sajnos a daganatos betegségek egyre jobban tért fordítanak, igazából nem tudják a közvetlen okát. Egy biztos, hogy pszichés oka biztos, hogy van, sőt, állítom, hogy a közvetlen kiváltó biztos, hogy az, de nem mindegy, hogy tudunk egy olyan hatóanyagot bevinni a szervezetben, ami segít a megelőzésben. Van benne két vegyület, ami a genisztin és a genisztein, és azért lényeges ez a két növény, vagy azért is emelem ezt ki, mert a távol-keleti nők nagyon sok szója izoflavon tartalmú, tehát szója tartalmú ételt fogyasztanak, és náluk azt vették észre, hogy nagyon kevés a daganatos, melldaganatos probléma. Tehát lehet benne valami. És mindig azt szoktam mondani, hogy mi van, ha mégis igaz. Tehát a szója izoflavonról ezt érdemes tudni, illetve az, hogy a csontritkulást megelőzhetjük és lelassíthatjuk. Lesz még egy gondolatom arra, hogy mennyire fontos, hogy a csontjainkra vigyázzunk egész életünkben, és főleg nőknél, mert bizony a kálcium az megy ki a szervezetből, ezért aztán, mint fogászati asszisztens mondom, hogy a fogainkra is nagyon vigyázzunk, de erről is még fogok beszélni. A harmadik összetevője az édes gyökér kivonat.
Ez egy tradicionális régi gyógynövény, és van egy általános harmonizáló hatása. Én azt gondolom, hogy ha harmóniában vagyunk magunkkal, meg a környezetünkkel, akkor igazából nem történhet olyan nagy probléma, vagy legalábbis másképpen éljük meg azokat a problémákat. Oldja a menstruációs görcsöket, ez megint csak a premenstruáció, tehát a PMS tüneteknél nagyon lényeges. Van egy immunerősítő hatása. Ugye, hogy az immunrendszerünk erős, akkor jobban tudunk odafigyelni a problémára. Mert szoktuk azt mondani, hogy ha elvágjuk a kezünket, vagy bármi eltörjük valamink, vagy bármi probléma van, az orvos az fölír megműt, fölír gyógyszert, összevarja a sebet, de nem úgy fogja meggyógyítani azt a problémát, hanem a saját szervezetünk. És hogyha az immunrendszerünk erős, akkor képes arra, hogy minél gyorsabban megoldja a problémát. Fitoösztrogén hatású ez is, tehát megint csak erősítjük egymás hatását, és ugyanúgy működik, hogy a szervezetben mintha ott lenne a természetes ösztrogén. Más növényekkel, gyógynövényekkel együtt alkalmazva erősíti azok hatását, ez amire mondtam, hogy katalizátor. Van egy hatóanyaga, ami glabridin, nem azért, mert ilyen okos vagyok, ám én is ezt így megtanultam, tehát a glabridin, csak hogy rögzítsük magunkban, képes optimalizálni a zsírsejtek működését, gátolja a testtömeg növekedést. Na ez a dolog, ami semmelyik változókorban lévő nőnél ugye nincsen. Hát a frásznak. Ott kezdődik a változókor, hogy észre se veszi az ember, és elindul csak egyszer csak azt, jó, mondok egy saját példát, járok egy héten 4-szer tornázni, és egyszer csak az érzékeltem, hogy a felébe is valahogy úgy nehezebben megy a dolog. És egy tornateremben voltunk, és volt ott egy mázsa, és én fogtam és ráálltam. De úgy le is ugrottam róla, mert nem hittem el, hogy annyi kiló amennyi. Most az egy dolog, hogy én mínuszról indultam, de akkor is feljött az a kiló. Szóval, és ezt úgy megélni, meg vinni, meg cipelni, és nem tehát van olyan dolog, hogy nem tudsz mit csinálni, persze tudsz mit csinálni, mert tornázol, meg étkezés, meg egyebek, de mégis van egy olyan változás, amivel nem tudsz mit kezdeni. De pozitívan gondolkodni, 10 év múlva vége. És az ember ugyanoda visszakerül, ahonnan elindult, és erről is még majd lesz egy néhány szó. És a vitaminok. Ugye volt, ami benne volt a juvenálunkban, az az E-vitamin, de itt most bejött a B6 vitamin. És egy nagyon-nagyon fontos vitamin, mert a hormonális működés szabályozásához hozzájárul, és ugye mind a hormonális működésről beszélünk, illetve az abban bekövetkező változásról, és még nagyon fontos, hogy kiegészíti a fitoösztrogéneknek a hatását. Fogom említeni a B6 vitamint majd a későbbiek folyamán is. Ott van még az E-vitamin, Én még fiatal lány voltam, és elkezdtem dolgozni, és a lányokat, vagy asszonyok, akik belekerültek ebbe a változókorba, azt tudom, hogy mindig csak az maradt meg a fülembe, hogy az E-vitamin az nagyon kell. Hát itt van az E-vitaminum, immunerősítő, ugye erről már beszéltünk, antioxidáns, erről fogok beszélni a szabad gyökökkel kapcsolatban, illetve szerepet játszik az ivarszervek normál működésének a fenntartásában. Ugye nem mindegy, hogy mennyire maradunk nők, mennyire maradunk azok, akik, és ez sejtek oxidatív stresszel szembeni védelméhez. Na és akkor oxidatív stressz. Vannak a szabad gyökök, ugye, és vannak a fitoösztrogének. És vannak, szabad gyök, mondjam azt, amit szeretnék, és az antioxidások. Tehát a szabad gyököt azt úgy képzeljük el, hogy mindig szoktam mondani, ugye ez elektronhiány egy adott sejtnél, hogy van egy manó, akinek 2 keze van, és az egyik keze szabadon van, a másikban van valami. És mit csinál, mint szeretne ő is egész és szép lenni, és magához ráncigál minden. De nem mindegy, hogy jó dolgot vesz magához, avagy rossz dolgot. És azért szükségesek az antioxidánsok szervezetben, hogy jó dolgot tudjon elvenni, és azt magáéval tenni, és újra felépülni, és újra teljes egész lenni. Na ez amikor nincs, ezt hívjuk úgy, hogy oxidatív stressz állapotba kerül a szervezet. Van még egy összetevője a Feminovisnak, amit úgy hívunk, hogy cink. Az egyik legsokoldalú bársányanyag, és kb. 350 enzim megfelelő működéséhez járul hozzá. Erősíti az immunrendszert, ugye erről már beszéltünk, megvédi a sejteket az oxidatív stressztől, tehát segít abban, hogy antioxidánsokat is beütünk, és a szabad gyökök ne legyenek ott, hozzájárul a normál DNS szintézishez. Az emberi szervezet sejtekből épül fel, a sejtek fehérjéből, azok aminosavakból, és ott van a mitokondrium,
ami a DNS-eket alkotja, és ott van az ATP, az adenozin trifoszfát, amelyik ugye az energiát termel. Zsuzsa, jól mondom? Jó, az ATP. Szerepet játszik a normál tevékenységi szapoldás fenntartásában, már mint a cikk, és a haj, körömből állag megőrzésében. Nem mindegy, amikor bekövetkezik a változókor, de gondoljunk csak a tínédzserekre, amikor elindul a menstruáció a lányoknál. Hát kijönnek a pattanások, és minden egyéb testi tünet is megjelenik, a hajuk elkezd nem úgy működni, mármint hogy nem olyan állandó lenni, és a változókornál ezek sajnos hatványozottabban jelentkeznek, ráadásul már elindulnak a mosolyráncok, ugye, vagy nem mondjam, hogy elindul az, hogy észreveszik, hogy szárazabb a bőrünk, nem úgy épül be a folyadék, a víz. Sok mindent látunk magunkon, tehát a haj, a köröm és a bőr az nagyon fontos. Ráadásul Ági is mondta, hogy nem mindegy milyen cipő van rajta, és nem mindegy, hogy milyen a kezed. A kézen és a szem körött látszik legelőször az, hogy elindul egy változókor. Tehát ezért kell krémeket használni, nagyon jó készítményei vannak, ugye a Biovisnek beszélni fogok róla, és érdemes odafigyelni az állat megőrzése. Mert olyan jó érzés az, amikor azt mondják a másiknak, hogy de jól nézel ki. És ebből persze minden benne van, de az is, hogy mennyire sima az arcom, vagy mennyire vagy jó kedvem, vagy mennyire ápolt a köröm, vagy a kéz. Jó? Na, nem beszélek többet. És ő részt vesz a zsírsavak normál anyagcserében, normál szénhidrát anyagcserében. Hát erről már megint beszéltünk, tehát arról, hogy mennyire fontos, hogy az ember odafigyeljen magára. És tulajdonképpen ezek voltak a Feminovisnak az összetevői, még a végén vissza fogok erre térni, hogy rögzítsük, de mikor ajánljuk és milyen problémára a Feminovis? Hát ugye a változókor tünetegyüttesére és a PMS szindrómára. És akkor most erről a két dologról szeretnék azért egy kicsit beszélni, hogy ha olyan emberrel találkozunk, vagy olyan van a környezetünkben, akik ilyen problémával küzdenek, akkor tudjuk, hogy ja igen, Feminovis. A változókor, mit értünk változókor? Hát először is szeretném azt mondani, nem csak a nő, tudom, hogy a Feminovisról beszélek, de muszáj vagyok hozzátenni, mert ez is hozzátartozó, hogy hívják. A nőknél ugye klímax, klímax egy görög eredetű szó, de úgy is mondják, hogy bajanáz, vagy sok mindenképpen becézik, amikor egy nő ebbe belekerül. Egy biztos, hogy az addig szabályos ciklus elkezd kimaradni, hogy teljesen rövidebb lehet, vagy hosszabb lehet, vagy abban is maradhat. Az ösztrogén hormon, amit a pepefészek termel, ennek a mennyisége lecsökken, illetve megszűnik. És ami az érdekesség, hogy ahogy lecsökken a női nemi hormon, ugye a férfi nemi hormon túlsúlyba kerül. És ezt talán úgy tudnám legjobban érzékeltetni, amikor észreveszitek, hogy idős, tényleg idős hölgyekről beszélek, hogy elkezdjen férfiasan arca lenni, tehát elveszti ezt a nőies jellegét. De ugyanez vonatkozik a férfiakra is, hogy nagyon érdekes, hogy idős férfiak hogy átmennek, vagy néha, hogy ránéznek, hogy most tulajdonképpen férfi vagy nő, tehát olyan nőies vonásokat vesznek fel. És ez mind a hormonnak a hatása, a következménye. Jó, nekünk nőknek abban van szerencsénk, hogy tudjuk festeni magunkat, tudjuk a frizuránkat megcsinálni, egy férfi talán kevésbé, de a vonásokról beszélünk itt, hogy itt látszik, hogy a női nemi hormon relatíve kisebb szerkező. Na most a férfiaknál, ott is az, hogy általában az 55 évkor körül csökkenni kezd a vérben keringő tesztoszteron, az a férfi nemi hormon, és ezzel párhuzamosan számos változás megy végbe a szervezetben. Hát ezt a férfiak nem igazán ismerik el, mert ugye csak nálunk létezik, de el szeretném mondani, hogy nekem volt egy férfi főnököm, aki mellett megtanultam, megtapasztaltam azt, hogy milyen egy változókör. Amikor az élő fába is belekötött. És akkor vettem hasznát a mantráknak, vagy annak, hogy pozitívan gondolkodom, úgy mentem be minden reggel, hogy nekem van a legjobb főnököm. És amikor magyarázott nekem, hogy tudtam az idegességben, nekem van a legjobb főnököm. És ki kell jutni az ablakot, mert ő is hiszta, nekem van a legjobb főnököm. Tehát eszméletlen, hogy milyen változás jöhet a férfiaknál is, és egyébként a férfiaknál ott mondjuk azt, hogy ott is, tehát lecsökkennek azok a talán képességek is, amik addig voltak, és akkor azt próbálja meg máshogy bebizonyítani, hogy az ő, ugye őszintén beszélünk, hogy az ő férfiassága is hol tart, és innentől jön az, hogy esetleg ott hagyja a családját, vagy ott hagyja a barátnőjét, vagy bármi, hogy ő még be tudja azt bizonyítani, hogy.
Ezzel nincsen semmi probléma, de tudni kell róla, és ezt megfelelően megpróbálni orvosolni, és csak azért mondtam ezt el, mert nem csak nálunk van nőknél változókor, a férfiaknál is, de mi nagyon szeretjük azért a férfiakat, tehát ezzel semmi probléma nincsen. Mikor kezdődik ez a változókor? Hát itt most megint két részre bontottam, a nőknél és a férfiaknál, csak hogy tudjuk. A nőknél bármikor nincs rá szabály. Általában azt mondja a szakirodalom, hogy 40-50 éves korban, a férfiaknál ez 50 éves kor körül 55 évre tehető. De ez sem szabály. Tehát nagyon-nagyon sok minden befolyásolja, mikor indul el egy változókor, legyen ez egy műtét, legyen ez egy lelki állapot, legyen ez egy genetika, eszméletlen sok minden, és akkor az étkezésről, mozgásról nem beszéltem. De van olyan nő, aki 30 éves korban már nem esik. 28. 28. Akkor is így beszéltünk, azon a találkozón. És köszönöm. Tehát annyi a lényege, hogy, és ami még egy nagyon érdekes gondolat, és tegnap este, amikor még egyszer végigolvastam a jegyzetet, akkor gondolkodtam el azon, hogy ugye a nőknél a szülés az aktív korban lehet csak, és ennek az ideje kitolódik. Mert ugye mindenki szeretné magát megvalósítani, mindenki szeretne helytállni a munkahelyen, nem veszik jó néven, szeretne jó állást magát, és kitolódik a születési határidőben. Hány színésznő 40-50 évesen szül? Sőt, mondok valamit. Én vagyok mondjuk 60 éves, és az én édesanyám, tehát 60 évvel ezelőtt születtem, és az én édesanyám akkor 40 éves elmúlt. És igaz, én a második gyerek voltam, de a bátyám az másfél évvel idősebb csak nálam. Tehát tulajdonképpen azt kell mondjam, 40 éves korában szült, nem azért, mert így akarta, hanem közbeszólt egy háború. És akkor őt bolondnak nézték, hogy mer vállalkozni egy második gyerekre. Ma olyan természetes az, hogy 40 éves korban, vagy 40 év után szülnek a nők. Na most csak egy dologra kell figyelni, hogy vigyázni azzal, hogy a szervezet közben hol tart. Ugye? Hogy ne csúszson ki abból az időből, és akkor esetleg azon csodálkozik, hogy miért is nem maradunk teherbe, vagy miért nehezebb a teherben maradás. Hát azért, mert közben a hormonális működés is változik. Na mindegy, menjünk tovább a férfiaknál 50-50 éves korban, ez azt nem egyetérthetünk, mert ez valóban általában így működik. Na most, hogy meddig tart? Hát nem meghatározható, általában 1-2 év, ezt mondja a szakirodalom, baráti tapasztalat pedig 5-10 év. Tehát azt, és ez valóban így igaz, tehát elindul egy változás, az végig meg nem kell megijedni tőle, mindig azt mondom, mert meg fog állni és vissza fog kanyarodni, és ugyanazt az állapotot kapjuk vissza. Közben megnőnek a gyerekek, meg az unokák, hogy itt néztünk, de hát erről szól az élet. Hogyan jelentkezik, milyen kísérő tünetei vannak? A menzesz kimaradása hőhullám. Pillanatok alatt kicsapja a hölgyet, és vett le magáról minden ruhát, nagyon sokan átéljük, nem mindenkit érint egyformán természetesen. Feszültség, türelmetlenség. Soha nem értettem, fiatal voltam, hogy álltunk a sorba kellett állni, és ott voltak idősebb hölgyek, és miért türelmetlen, miért nem várja ki a sorát? Na, ha meglátok egy hosszú sort, olyan ideges leszek, hogy még. Szóval valóban ilyenekkel eljutják, és még a depresszióig is eljuthat. Ez nagyon-nagyon sajnos élő dolog. A nemivált csökkenése, hüvelyszálasság, pártkapcsolat. Odaírtam, hogy görög széna. Fontos, mert ahhoz, hogy kiegyensúlyozottak legyünk, ahhoz, hogy a párunk is az legyen, hát annak nem minden. Koncentráció képességű csökken. Beszélni fogok a Biovid Goldról. Egy nagyon-nagyon jó készítménynek tartom. Pontosan azért is abban a jegyzetben is benne lesz, hogy az emlékező képesség mennyire, tehát a memória mennyire fontos. Csontritulás. A menopauza után a csontállomány évi 12%-kal csökken, és ez csigolyakárosodásokhoz is vezethet, és 80 éves korra a fiatalkori csontállomásnak az 50%-a marad csak meg. Ez egy döbbenetes eredmény, vagy egy döbbenetes gondolat, de tényleg oda kell figyelni, és tényleg tenni kell, és ott a szója izoflavon nagyon sokat tud segíteni. Kipirulás az rendben van, súlygyarapodás, erről nagyon sokat beszéltünk, puffadás, erről is beszél pont a Zsuzsa, hogy milyen hatóanyagokat és melyik készítményt ajánlja. Alvágyzavar, éneigés, rossz közérzet, és ott megint az édesgyőkén mennyire jó. Vérnyomás problémák, ugye erről is volt ma szó, valóban a változókorral elindulhat egy kicsapalvé. Tehát addig alacsony vérnyomás, teljesen mindegy, az is átválthat magas vérnyomásba. Egyetlen egy dolgot tudunk tenni, hogyha lehet, akkor ne kezdjük el ugye a gyógyszert, bár híve vagyok a komplementer gyógyászatnak, magyarán ahol az orvosnak, meg a gyógyszernek ott a helye ott van, de amit lehet előzzük meg és kezeljük a természetes eszközeinket. De
Például ott volt, hogy nekem is néhány évvel ezelőtt egyszer csak fölment stressz miatt a vérnyomásom. Abban a pillanatban vérnyomás csökkentőt akart írni a doktornő. És mondtam neki, hogy doktornő, tudja, melyik oldalon állok. És kaptam határidőt, és egyszerűen akkor kezdtem el egy héten 4-szer tornázni, és másként étkezni, és kicsit kivonni magam a stresszes életből, és akkor azt mondta 3 hónap után a doktornő, Mária, ha maga ezt meg tudta csinálni, életmódváltásra, akkor nincs miről beszélni. Nem biztos, hogy mindenkinek sikerül, de mi van akkor, ha mégis, meg hátha. Tehát vérnyomás, cukorbetegség, fejfájás, szőrnövekedés, hadd ne mondjam, ugye jön a férfi nemi hormon túlsúlyba, bizony a nőknek oda kell erre is figyelni, fogászati problémák, mert szakmába vág. Hogy tessék szívesen gyakran eljárni ellenőrzésre, mert ugye ott is találunk kálciumot, az még menne ki egyébként a szervezetből, tehát érdemes. Vizeletívás, inkontinencia, nagyon sok nőnek probléma, nem kell szégyelni, oda kell figyelni, meg kell próbálni előzni, megfelelő módszerek is vannak, hogy tudjuk magunkat kellemesebben érezni, de van, amikor sajnos itt is orvosra szükség van. Változókori tüneteket kezelő hagyományosan vagy természetes megoldással, hagyományosan a hormonpótlással, tehát a nyugati orvoslás így kezelik. Ilyenkor a nervák veszélye megnő, a pszichés tünetek is jelentkezhetnek, illetve ott van a hormonális dolgoknak is a mellékhatásaként az elhízás, mint komoly mellékhatás. És vannak viszont természetes megoldások, ilyen a gyógynövény alapú készítmények, ilyen a Feminovis is, ősi kínai gyógyászat, vagy kínai indiai gyógyászatot használja. Nagyon fontos a mozgás, szeretnénk kiemelni, és a relaxálás. Én mindig azt szoktam, hogy agyaméles eszemvár minden bevés előránt. Amikor vizsgáztam fogászaton vagy természetgyógyászatból, úgy tanultam a dolgokat, hogy az ember mint egy mantra mondja magába. Oda kell, egyszerűen tudomásul kell venni, hogy változik a szervezet, ami milyen jó, mert jönnek az unokák. Étkezési szokások megváltoztatása. Hogy mi az, amit együnk, és erről is szó volt. Hogy a sok zöldség, a sok gyümölcs, hogy lehetőleg kevesebb zsiradék, hogy este későn ne együnk, hogy napközben többször is kevesebb, hogy terítsük meg az asztalt, és ne együnk, hanem étkezzünk. Hogy ne beszélgessünk negatív dolgokról étkezés közben, hanem csak jó dolgokról, mert ne nyeljük be a negatív dolgokat. Nagyon sok minden van, apró dolog, amiből összetevődik, és akkor tök mindegy, hogy melyik milyen súlyt adott hozzá, így, ahogy van egészében meg tudjuk változtatni, és a legtermészetesebb megoldás erre kezünkben a Feminovis. Mi az, hogy PMS szindróma, és sokat beszélek? A premenstruációs szindróma, ami egy tünetegyüttes, a menzesz megelőzően 7-10 nappal vagy 2 héttel. Itt nem, tehát az orvosi szakirodalom is ellentétes adatokat mond, egy biztos, hogy a tüsszögepedés és a menzesz közötti időben. Ez egy nem minden nőt érint, de a menstruáció nők 80%-át érinti, azon belül 30-40%-ot korlátoz a napi tevékenységében, 1-2%-nak pedig lehetetlenné teszi. És ami az érdekes, hogy az életkor előre haladtával ez egyre jobban erősödik. Nagyon-nagyon különböző tünetek vannak, és ezt itt föl is jön ez oka. Tehát nagyon sok minden lehet. Ilyenkor mondják azt, hogy fáj a fejem, nem tud bemenni dolgozni, görcsök jönnek, nagyon sok minden, emlékszik mindannyian emlékszik. Hát fiatalok vagyunk, de hogy emlékszünk, átéljük naponta, hogy milyen az, amikor a menzeszt megelőzően lisztisek leszünk, nem? És nem tudjuk, hogy miért. És akkor jön az ember, hogy hoppá, akkor jön a menzeszem, akkor lehet, hogy az is befolyásolta. Persze a holtállás is befolyásolhatja, meg a légnyomás változás is, de hát azért elsősorban a hormonás változás. És bizony ez rányomja minden napunkra a bélyegre. A PMS oka az ösztrogén, az a tüsszőhormon, és a progeszteron sárgatest hormonok egyensúlya megbomlik. Az egyensúly felelős szerv az agyban, tehát a fejben található, és mivel hogy a női ciklust ezek a hormonok vezérlik, ezért ha itt az egyensúly megbomlik, az okozhat egy premenstruációs szindrómát. A közvetlen kiváltókát azonban nem tudják pontosan, mert itt nagyon-nagyon sok minden belejátszhat például a szénhidrát anyagcserezavar, ugye amire megint nagyon jó a Feminovis, a vitaminhiány, elsősorban a B6 vitamin, mondja a szakirodalom, és ebben a mi készítményünkben benne van a B6, az alkoholfogyasztás, nem az alkoholizálást mondom, hát jó, hát mondjuk rendszeresen. Egyébként a napi 1-2 deci vörösbor, jó száraz, finom vörösbor segíti a vörösfélsejtképződést, ugye jól mondom, és egyszerűen nekem az édesapám, amikor megtudta, hogy én várom a lányomat, leültetett, és minden alkalmunk ott jártam nála, hogy pohár port megitatott. És mondtam, hogy apu, de hát én babát várok. Nem baj, pont azért.
Úgyhogy tényleg nagyon-nagyon fontos. És csökkenti a vérnyomást. Köszönjük szépen. Igen, ezért iszom. Nem kell hozzásolni. Így születik meg egy előadás, és ez így nagyon jó. És nagyon érdekes, hogy a környezet hogy hat az emberre. Tehát akkor, amikor a környezetében van valaki, akinek ilyen tünete van, úgy érzi az ember, hogy nála is elkezdődik. Azt bizonyára megfigyeltük mindannyian, ahol vannak unokatestvérek, lányok, mondjuk én akár a saját lányomról beszélek, de bárki, hogy egyszer csak egy időpontban menzesztelnek, egyszer csak egyszerre jelentkeznek ugyanazok a problémák, lehet a menny előtt is egyébként, de hogyha együtt vannak egy légtérben, mert az energiák, ha tetszik, hanem azok működnek. És a nem kívánt terhességtől való félelem, vagy éppen a terhesség, a várt terhesség elmaradása is lehet közvetlen kiváltó a PMS tüneteknek. Hát mellfeszülés, érzékenység, testsúlynövekedés, itt is bejön, emésztési zavarok, étvágy, ugye ez a testsúllyal kapcsolatos, fejfájás, szédülés, álmatlanság, aluszékonyság, tehát minden, amit fizikai, testi tünetként érezhetünk. Emellé jönnek be a gyönyörű szép pszichés tünetek, amikor azt mondják ránk, hogy hisztisek vagyunk, mert ingerekmények vagyunk, feszültek, idegesek, lehangoltak, szorongók, esetleg depressziósak, és csökken a koncentráló képesség. És ez nagyon-nagyon lényeges, és ezt azt hiszem mindannyian megfigyeljük magunkon. Mit lehet tenni? Van a hagyományos orvoslásnál megint, és van a keleti gyógyászat. Ilyenkor általában a fogamzásgátlót adnak, mert akkor ezek a tünetek elpalástolódnak, átmenetileg megszűnnek, de okozhat egy átmeneti meddőséget, sőt, mitől átmehet egy meddőségbe is, tehát nagyon-nagyon óvatosan hormonnal. Vagy pszichiátriára küldünk, tehát gyógyszereket, nyugtatókat és egyéb olyan gyógyszereket adnak, ami sajnos elég súlyos következményekkel is járhat. De van egy keleti gyógyászat, ami azt mondja, hogy mozogjunk rendszeresen, ami azt mondja, hogy vigyük be az elegendő folyadékot, a vizet, a tisztított vizet lehetőleg, de mindenképpen teját, akár bioliszteja, akár fésavmentes ásványvíz. Igen, és mennyire fontos bizony. Az alacsony szénhidrátbevitel, a természetes, a sófogyasztás csökkentése. Ugye a só az a vérnyomást is emelheti, ugye? De egyébként só nélkül meg nem ér semmi se az élet, és ugye a királyfi is úgy választotta ki, ugye? A király, melyik gyerek szereti a legjobban, melyik gyereke az, amelyik a sót választotta. Vitamin bevitel, mindenek előtt a B6 vitamin, és ez megint benne van a szójaizoflavonban, és az eredmény a tünetek súlyosságának csökkenése, illetve a hormonális egyensúly rendeződik. És akkor most összefoglalva még egyszer, mert itt most beszéltem egy olyanról, hogy változókori tünetegyüttes, de beszéltem arról is, hogy PMS. Tehát magyarán, akiknek kiajánljuk, természetesen a hölgyek részére, de most már nem korlátozódunk a változókori tünetekre, hanem pont a megelőzés miatt már ajánlhatjuk esetleg tejelválasztás fokozására, aki ezt elfogadja, de mindenképpen a menzesz előtti tünetegyüttesnek a csökkentésére, illetve a csontítulás megelőzésére. És hogy mi az összetevője még egyszer, hogy rögződjön, a görög széna, a szójaizoflavon, ugye ez benne volt eddig is, édesgyökér, E és B6 vitamin, illetve a C. A lényege az, hogy megelőzés, ugye, ami a legolcsóbb és legegyszerűbb és legtermészetesebb, és az, hogy természetesen. Odaírtam pirossal, igazolva aljával, hogy fontos a rendszeres orvosi ellenőrzés. Beszélünk az egészségről, de kérdezem én, hogy mindent megteszünk-e mi is annak érdekében, hogy valóban egészségesek maradjunk. Mert a stressz mindenkinek ott van. De magunkhoz vesszük azokat a vitaminokat, amik léteznek, élünk-e úgy, mutatunk-e kifelé olyat, amiről mi beszélünk. Mert ugye Ági is említette azt, hogy ha nem vagyunk összhangban, akkor nem tudjuk képviselni azt a dolgot, amit képviselünk, és hiába beszélek én, ha én nem úgy viselkedem, nem úgy nézek ki, azt a képet keltem a másikban. És bizony a mammográfia a nőknél, bizony a nőgyógyászati rákszűrés a nőknél, mert nagyon sok mindent időben felfedezve gyógyítható és gyógyítható. A fogászati ellenőrzés, mert ez egyik veszőhallgatán, és a férfiaknak szeretném felhívni a figyelmét ugyanúgy az évente rendszeres rákszűrésen nagyon-nagyon sok probléma megelőzhető. És termékkapcsolatok 2017, azért írtam így ki, mert a 2017 az ugye a kakasnak az éve, és minden az emberi kapcsolatokról szól. És nem csak az emberi kapcsolatokról, hanem a kapcsolódásokról. És a Feminovis hozzá tudjuk kapcsolni a többi készítményhez.
A BioVit Goldról már beszéltem, az optimizmus akcióban is kapható. A BioVit Goldot nagyon-nagyon szeretem, mert serkenti az agyműködést, fokozza a fizikai teljesítményt, megadja azokat a vitaminokat és ásványanyagokat a szervezetbe, amire szüksége van. Én az egyik legkedvencebb termékemnél vált a szervezetben. Ott a flavonoid king, a másik kedvenc termékem. Van egy kolléganő, az édesanyja fiatalabb nálam természetesen, az édesanyja rendszeresen szedte a juvenát, várja már a Feminovis, és kálcium, magnézium ezeket. És mondom neki, beszélgetünk, és jött hozzám, és mondom, te ez a flavonoid king, ez valami isteni. Azt mondja, miért? Hát mondom, az egy dolog, hogy benne van a gyümölcs, benne van a gyümölcs zöldség, benne van benne van sok minden, maradjunk ebben. Nem is ezt akartam, mert annyira a lényegre koncentrálok, hogy azt írja ugye a fáma, hogy oldjuk föl vízbe és ígyjuk meg. Hát én először ezt megcsináltam, nem így lett. Mondom, megpróbálom többi nyelv. És azt a finomság, valami olyan isteni, és mondom neki, te, amikor szétolvad a szádba, az egy gyönyörűség, és mivel reggel égnyomorra kell csinálni, így kezdi az ember a napot. És azt mondta, hogy figyelj ide, ennyire ajánlom, kérek egyet. És jött, megint rendelt, és eljött hozzám, és mondom, hogy mi az, te? Azt mondja, ez valami isteni. Szóval úgy képzeld el, egyet úgy csinálom, hogy te mondtad, beveszem a számba, szétolvad, azt mondja, nagyon finos, képzeld el, azt mondja, disznó vagyok, de még egyen meg kell innom, és azt mondja, hogy egyszerű, de tényleg annyira jó. Tehát használjuk ki a humifel, februári akció. De most erre is érdemes odafigyelni. Korálkálcium, én nagyon szeretem, jól beépül a szervezetbe, magnemax együtt a korálkálciummal, melisszám, az összes pszichés tünetre. Legyen az változókor, legyen az fiatalkorban, amikor vizsgák miatt stresszesek, vagy csak a főnöke felhoztani, vagy ne Isten az élettársa, vagy a gyereke, vagy az unokája, mindenképpen egy nagyon-nagyon jó készít, és nem lehet hozzászokni, kiváltható a különböző idegrendszeri problémákra szedett gyógyszerek is. Kordiakul 10 energiát ad, a szívműködés segíti. Egyszerűen ebben a korban, és szerintem minden korban időközönként egy túrát érdemes. Turexei Novafról. Nem mondom, mert Zsuzsa gyönyörűen elmondta, és hogy mennyiben lényeges az, hogy a bélrendszerünk egyensúlyban legyen, illetve megfelelően működjünk pontosan az immunrendszer miatt. Méregtelenítőkről beszéltünk. Szeretnénk balzsam energiakrém. 2 kedvenc készítményem. És a jövő hétfőn lesz a webkonferencia, ahol a Bubrik Krisztina fog, mindig a Nádori kézikerül be ezzel jobban, de Bubrik Krisztina fog erről beszélni, mert Ági említette a 20 évet. 20 éve jelent meg az aktív balzsam. És úgy hívjuk, hogy a termékek királynője, úgy hívjuk, hogy a házi patika, a gyerekeink kérik, hogy a csodabalzsit, most már az unokájuk is kérik, tehát egy nagyon-nagyon jó készítmény, és miért mondom? Mert a változókorban és a tínédzserkorban is egyáltalán mindig a bőrgyógyászati problémák kezelésére kiváló. Ugyanúgy az energiakrém az ízületi problémák, vagy akár bőrgyógyászati problémák kezelésére is. Hát a fogápolókat engedjétek meg, hogy mint szakmabeli mindenképpen ajánlom, mert az incsorvadás és a fog épsége, hát azon ott rágunk és ott kezdődik az emésztés a szájüregben. Bioprotektor, volt róla szó. Nagyon sok minden kivéthető. A rossz közérzetben megelőzhető, segít nekünk, akár úgy, hogy számítógéppel dolgozunk, akár úgy, hogy mobiltelefonban állunk, mindenképpen jónak látunk. És akkor talán itt most már be is fejezném, viszont szeretném nektek a kedvenc képemet megmutatni. Ma reggel felkeltem, felemeltem a kezeimet, megmozgattam a térdeimet, elforgattam a nyakamat, mindennél hallottam azt a zajt, hogy a lecs. Arra a megállapodásra jutottam, én nem vagyok öreg, csak ropogós. És ezzel szeretnék mindenkinek szép napot kívánni, és megköszönni.